mellé. Nézzük a szögletet, Kroos fog elvégezni. A legutóbbi 2 meccsen 2 gólpaszt adott Kroos Bale-nek. Egy harmadik! Ez nagyon érzik. A 7. perc közepén Kroos szögletét váltja gólra. Nem lesz egyszerű. Carvajal, nem lesz. Benzema, ez talán igen, de mégsem. Óriási gól, bombagól. Ronaldo szerzi a másodikat másfél perccel később. 15. gólját szerzi a bajnokságban. Bale 13 gólos. Nem tudta kihozni a labdát a Sporting. A Real Madrid pedig büntetett, és már 2 gólnál jár. Minden bizony vált meg a labdától Bale. Bale, jobbal oda középre, Benzema! Gyönyörű gól, itt a harmadik. Megint fellazul itt a jobb oldal, Carvajal és Ronaldo! Itt van a 4. A második gólját szerzi a mérkőzésen Cristiano Ronaldo. Carvajal ráfordul a labdára, dobja oda középre, Isco, ügyes, Isco tovább, Benzema helyzetben, és berúgja ezt is. Pedig azt akartam mondani, hogy feleslegesen vette át, de nem. Ez is belefért. 5. Neki is megvan a második gólja. Talán játszott, így kezdte a mérkőzést Ismael López. Aztán átkerült a jobb oldalra, gyönyörűen benyeste oda a léc mellé. Szép támadás, amit a Sporting góllal tud befejezni. Nagyon